A Tények reggel. A stúdióban Németh Balázs. Szevasztok! A külön kiadásunkat azért tartjuk, mert most kaptuk a fontos hírt, hogy egy Diagol nevű Counter-Strike player 7-0 statot ért el az egyik szerveren. Ez pedig nála rendkívül szokatlan teljesítmény. Információink szerint az eredményét Denukel pályán szerezte. Úgy tudjuk, hogy azonnal a fényképezés után meg is ölték. A tényt csak ezzel a fényképpel tudja bizonyítani, amit valószínűleg manipuláltak. Egy biztos, hogy a Photoshophoz valószínűleg jobban ért, mint a Counter-Strikehoz, ezért valószínűleg ő írhatta át a képet. Az eset előtt még mindig értetlenül állunk, azonnal jelentkezünk, amint bármi információt megtudunk. A külön kiadás ezzel véget is ért, csak.